Jó estét kívánok, jó napot, jó estét kívánok, köszöntök mindenkit a ma délutáni esti órán. Ez ugyebár a Romaváros ókori és középkori látnivalói című kurzus 9. felvonása, 9. utolsó előtti alkalma. A mai nap, a mai órán a Lateránról fogunk beszélni, tehát középkoros fókuszú lesz a mai óra, erőteljesen középkoros fókuszú lesz a mai óra. Annak ellenére, hogy amikor a Laterán történetéről fogunk beszélni, a néveredete kapcsán és a Nagy Konstantin féle adományozás kapcsán fogunk természetesen beszélni császárkori, ókori dolgokról is röviden, de az óra nagy részt 90%-ban azért középkoros, és picit vallástörténeti, a keresztény vallással lesz ugyebár kapcsolatban ez a mai óra. Láthatják az óradiámot is, amit egy pillanat és megosztok. Tehát a mai órának pontosan az a címe, hogy a Laterán. Fogunk foglalkozni magával a híres lateráni bazilikával, amely jogi szempontból a keresztény világ első számú temploma. Azt szoktam mondani, hogy még de facto, tehát tényszerűen a Szentpéter bazilika a legfontosabb templom, addig de jure, tehát jogi szempontból mind a mai napig a középkori kánonjog alapján a lateráni bazilika a keresztény világ legfontosabb temploma. Tehát ez nagyon érdekes, hogy de facto szempontból a ténylegesen, ugye, hogyha a pápai megjelenéseket, a karácsonyi és a húsvéti liturgikus eseményeket nézzük, akkor a múlt héten az előző alkalommal megbeszélt Szentpéter bazilika primátusa úgy gondolom, hogy megkérdőjelezhetetlen, de hogyha a kánonjogot és de jure, tehát jogilag nézzük a különböző keresztény templomok helyzetét, akkor a lateráni bazilika de jure a legfontosabb keresztény templom a világban, és ezt mindjárt meg is fogjuk beszélni, hogy ez miért van így. A lateráni bazilika mellett a mai nap beszélni fogunk a lateráni keresztelőkápolnáról is, amely a későkori, koraközépkori időszakot tekintve megint csak az egész keresztény világ, tehát nem csak Róma, hanem az egész keresztény világ legfontosabb keresztelőkápolnája. Sokáig Rómában egyébként ez az egyetlen keresztelőkápolna. Tehát 5., 6., 7. században minden Rómában született polgárt a lateráni keresztelőkápolnában kereszteltek meg. Lesz szó a lateráni palotáról is, amely a középkorban a pápák lakóhelye volt, ugyebár a reneszánsz idején újjáépítik, és a ma látható lateráni palota az már nem az a palota, amit a középkorban ezen a helyen láthattak volna, de ugyanazon a helyen áll ez a reneszánsz palota, ahol a középkorban a nagy középkori pápák, például harmadik Ince pápa, de igen, említhetném akár 7. Gergelyt, vagy harmadik Sándor pápákat is, hogyha nagy középkori pápákat szeretném kiemelni, vagy akár első Nagy Szent Gergely pápát is, ugye a 600 körül a pontifikátusát töltő Nagy Szent Gergely pápát is, tehát már ők is ezen a helyen a lateráni palota egy előző építési fázisában ehelyütt állt középkori palotában éltek. Lesz majd szó a Scala Santáról, a Szent Lépcsőről, és a tetején található, a Szent Lépcső tetején található Sancta Sanctorumról, ugye a Szentek Szentje, magánkápolnáról is, amely a középkorban a pápák magánkápolnája volt, illetve fogunk röviden beszélni az óra végén a Leó pápa féle trikliniumról is, ami a középkori pápai palota étkezője volt, és egy nagyon fontos mozaik, egy középkorral kapcsolatban is nagyon fontos mozaik meg is maradt ebből a trikliniumból, ebből a középkori étkezőből. Ahogy azt már megszokhatták az előző órákon is, én minden órát azzal kezdek, hogy elhelyezem a
térképen az adott nap, az adott óra látnivalóját, és ahogy megszokhatták, nem is csak egy modern térképet mutatok önöknek, hanem az ókori, ugye ez esetben későkori Róma térképén is elhelyezem az adott területet. Hol található tehát a lateráni bazilika, ha Rómába járnak és meg szeretnék nézni ezt az egyháztörténeti, egyházjogi szempontból rendkívül fontos templomot, akkor hol is kell pontosan keresni a lateráni bazilika helyét? Ugye láthatják a Google Maps, a modern Google Maps térképen, ugye a Colosseum is rajta van ezen a térképen, a Forum Romanum, a Circus Maximus is rajta van, hogy ezektől a fontos ókori látnivalóktól keleti irányba kell keresni a lateráni bazilikát, az Aurelianus féle városfal mellett vagyunk egyébként. Ha az ókori térképre ránéznek, ugye ott pirossal bekarikázom a laterán pontos elhelyezkedését. A lateráni bazilikáról azt kell tudni, hogyha kijönnek a templomból, és a kijövetel után jobb oldal vagy jobb felé néznek, akkor rálátnak az Aurelianus féle városfalra is. Tehát gyakorlatilag az Aurelianus féle városfal délkeleti szakasza mellett lehet keresni a lateráni bazilikát, és igazából minden mai nap megtárgyalandó látnivalót, tehát a lateráni palotát, Szent Lépcsőt, Szentek Szentje, magánkápolnát, keresztelőkápolnát is, ugyebár az Aurelianus féle városfal közvetlen közelében találhatják meg, és ugye gyakorlatilag, hogyha Via Appiát is felkeresnek, ugye a Via Appiáról is múlt héten a szerdai nap beszéltünk egyébként, ugye a Via Appiához egyébként nagyon jó kiindulási pont a lateráni bazilika. Tehát, hogyha a Via Appiára, a katakombákra, illetve a laterára csak egyetlen napot szánnának, akkor én nagyon javaslom, hogy mondjuk a délelőtti napot vagy a nap délelőtti részét fordítsák a laterára és a laterán körüli középkori látnivalókra, Szent Lépcső, lateráni keresztelő kápolna, Scala Santa, ugye Szent Lépcső, igen, illetve ugye a Szentek Szentje magánkápolnára is, ugye megebédelnek vala a környéken, és délután pedig meg lehet nézni a Via Appiát, illetve akár egy katakombát is. Tehát a katakombákhoz és az Aurelianus féle városfalhoz is meglehetősen közel járunk, hogyha a Laterán környékén járunk. Mutatok a diámon néhány képet is a lateráni bazilikával kapcsolatban. Ugye, ha bal oldalra pillantak, a bal felső és a bal alsó képen is a lateráni bazilika, tehát a jogi szempontból a keresztény világ legfontosabb bazilikájáról van szó, tehát ugye ezt a bazilikát láthatják, és hogy miért ez jogi szempontból az első számú bazilikája a keresztény világnak, erre talán két mondatban tudnék így, mielőtt részletesen áttekintenénk a Lateránnal kapcsolatos történettudományos, régészettudományos, illetve turisztikai információkat, tehát két mondattal tudnék erre válaszolni. Egyrészt a középkorban a pápák 14. századi avignoni fogságáig a római pápák nem a Vatikán területén, hanem a Laterán területén éltek. Tehát egészen a 14. századig, az 1300-as évekig, az 1300-as évek elejéig a pápák a Lateránban éltek, és amikor pápai misére is került sor, akkor általában a középkori laterán templomban, a középkori lateráni bazilikában mutattak be szentmiséket. A másik dolog, vagy a másik dolog, igen, amivel válaszolni tudnék erre a kérdésre, hogy jogi szempontból miért a laterán a legfontosabb temploma a keresztény világnak, ugyebár az, hogy a lateráni bazilikában áll a pápai trónus. Ezt a pápai trónust, ugye ez egy középkorban emelt trónus,
ha a diámra pillantanak, az alsó sor közepén láthatják is. Tehát a középkorban, amikor a pápák követeket fogadtak, országok, államok különböző tisztségviselőit fogadták, akkor ezen a trónon ülve fogadták ezeket a követeket, tisztségviselőket. Tehát kvázi a lateráni bazilika volt a középkorban, a 4. századtól egészen a 14. századig, az 1300-as évekig ez a bazilika volt a keresztény világ legfontosabb temploma. Mit lehet tudni a Laterán történetéről? Miért nevezik így ezt a területet? Mit tudunk arról, hogy a pápák a 4. században miért ezt a területet, vagy miért innen kezdik el uralni gyakorlatilag a keresztény világot? Ha Lateránt az ókori Róma térképén kellene elhelyeznünk, akkor azt lehetne mondani, hogy a Célius domb területén járunk. A Rómaváros 7 dombját megbeszéltük, ugyebár az első bevezető órán, a Célius domb, vagy ugye Caelius, ha restituált kiejtéssel ejtem ezt a latin tulajdonnevet, egy kétféle latin kiejtés is létezik, a Célius az Erasmuszi kiejtés, a Caelius pedig ez esetben a ugye a restituált kiejtés volna. Ugye ez a domb Roma 7 dombjának az egyike, az egyik délkeleti dombról van szó. Tehát a Laterán a Célius domb területén fekszik, és ezt a dombot a hagyomány szerint, a Titus Livius által feljegyzett hagyomány szerint egy etruszk vezérről kapta ez a domb ezt a nevet. Caelius Vibenna etruszk vezető volt az, aki ugyebár a 7 római király közül a 6. római királynak, Servius Tulliusnak katonai segítséget nyújtott, és hát Titus Livius történetéről leírása szerint seregével, amikor Rómát megpróbálta megsegíteni ezen a helyen táborozott, és hát innen kapta ez a domb a tulajdonnevét, tehát ezután kezdték el elnevezni Célius dombnak. Na most tudjuk, hogy a terület már a köztársaság korában, tehát az időszámításunk előtt 510-től időszámításunk előtt 27-ig terjedő időszakban már lakott terület volt. Ugye ezt annak is köszönheti, hogy két rendkívül fontos út, a Via Appia, illetve a Via Latina is ezen a területen, vagy ezt a területet érintve érkezik be Róma városába, és hát emiatt már a köztársaságkor idejében ugye lakóházak és lakónegyedek is létesülnek ezen a területen. Ugye a köznép, a plebejusok lakják elsősorban ezt a területet. De most időszámításunk szerint 27-ben, tehát Krisztus után 27-ben Tiberius császár, a második római császár uralkodása idején tűzvész pusztítja el a, a Célius domb lakónegyedét, és a tűzvész után Tiberius császár úgy dönt, hogy mikor újjáépíti ezt a területet, már nem plebejusok, már nem Róma szegényei, hanem gazdag patríciusok kezdik el újjáépíteni ezt a területet. Na most ezek a gazdag patríciusok, vannak közöttük szenátorok is, mindjárt fogunk beszélni a terület névadójáról is, ugye a szenátori rangú Lateránusról is, tehát gazdag patriciusok és szenátorok is elkezdik újjáépíteni ezt a területet, villákat és kerteket kezdenek el itt ehelyütt felépíteni. Na most az első században, tehát a császárkor első szakaszában, a római császárkor első szakaszában a Célius domb legnagyobb részét a Lateránus család kezdi el birtokolni,
Innen ered igazából nem csak a Lateráni bazilikának, hanem ennek a területnek, Rómaváros ezen délkeleti részének az elnevezése is. Tehát az első században a lateránus család uralja ezt a területet, ugye nem is kizárólagosan, de a terület nagy részét, és a lateránus családdal kapcsolatban bizony történetírói feljegyzéseink is vannak. Tudjuk, hogy a lateránus család pater familias, tehát családfője részt vesz a Pízó féle összeesküvésben. Ezt az összeesküvést 65-ben Neró császár, ugye az egyik leghíresebb zsarnok ellen szervezik meg a szenátorok, és az összeesküvés egyik vezetője a lateránus család feje volt, tehát egy gazdag szenátor, aki a területet is birtokolja. Na most a Pizóféle összeesküvést azt leleplezik, és bizony a lateránus család ezután elveszíti a Célius dombon birtokolt területeit, magát a családfőt kivégezteti Neró, a családtól pedig elkobozza a családi vagyont. Ugye ennek ellenére a területet mind a mai napig Lateránnak nevezik. A lateránus család tulajdonjog, első századi tulajdonjogával kapcsolatban. Én hoztam is önöknek egy rövid részletet, amelyet felolvasnék. Ez Tacitusnak a munkájából származó részlet, a Pizóféle összeesküvésről van itt szó, hogyan esküdnek össze a szenátorok Neró császár megbuktatására, és ugye meggyilkolására, illetve ugye arról is szól ez a részlet, hogy miért bukik meg a Pizóféle összeesküvés. Több helyen említi egyébként ugye Plautius Lateránust, a Lateránus család, Pater Familiasát családfőit is ez a két rövid részlet, amelyet én most fel is olvasnék önöknek. Tehát ez igazából a névadás szempontjából fontos forrásrészlet. Miért nevezzük a Célius dombnak ezt a részét Lateránnak? Az összeesküvés, tehát a Nero elleni összeesküvés kezdete nem az ő vágyából fakadt, mégsem tudnám könnyen megmondani, ki volt az első kitervelője, kinek az ösztönzésére jött létre az, amit oly sokan felkaptak. Ugye a legbuzgóbb Subrius Flavus, egy testőrosztag parancsnoka és Sulpicius Asper Centurio volt, halálukban bizonyított álhatatosságok mutatta meg. Lucanus Annius és Plautius Lateranus, ugye most említi Tacitus Lateranusnak a szerepét a Nero császár elleni összeesküvésben, és eleven gyűlöletet vitt az összeesküvésbe. Lucanus személyokok fűtötték, ugye ez a Lucanus egyébként a híres irodalmár Lucanus, ha valamelyikük esetleg a római irodalom történetben is jártas. Tehát Lucanus személyi okok fűtötték, mivel költeményeinek hírét Nero igyekezett elfojtani, nem jogtalanság, csak a közszeretetek késztette csatlakozásra. Flavius Cevinus és Afranius Quintianus viszont mindketten a szenátori rendből hírük ellenére vágtak bele ilyen merész tettbe, mert Scivinusnak a tobzódástól zilált volt az elméje, és ezért álmosságtól vágyattan élt, a hírhedten elpupult Quintianus pedig, kit Neró gyalázkodó versével közmegvetésnek tett ki, a sértést akarta megbosszulni. Ugye ez szól a Pizoféle összeesküvés okairól, és ugye itt a következmény, ahol Lateránus kivégzését említi Tacitus. Nero ezek után Plautius Lateránus kijelölt konzul kivégzését kapcsolja az eddigiekhez,
oly sietősen, hogy még gyermekeinek megölelését, még a halál rövid megválasztását sem engedte meg neki. A rabszolgák kivégzésére fenntartott helyre hurcolják, Statius Tribunus kezétől kapja a döfést, miközben álhatatosan hallgatott, és egyetlen szóval sem vetette a Tribunus szemére ugyanabban való részességét. Tehát Tacitus szerint 65-ben így végzik ki a Lateránus család fejét, ezután Nero elkobozza a család vagyonát, viszont a területet 65 után is lateránként emlegetik már az ókori források is, és a középkori források is átveszik ezt a hagyományt. Mit tudunk, illetve picit még menjünk vissza, igen, a laterán történetéhez igazából még csak az első századig jutottunk el. A nagy keresztény üldözés lezárulta vezet újabb fordulathoz a terület történetével kapcsolatban. 313-ban ugyanis a Milánói ediktum kiadása után, a Milánói ediktum ugyebár szabad vallásgyakorlatot engedélyez a római birodalom keresztény polgárainak. Hát ezután a Milánói ediktum után Nagy Konstantin császár, az első keresztény császár a területet, a Laterán területét Miltiades pápának ajándékozza. Tehát császári kézből 313-ban, ugye Nero kobozza el igazából a területet, ugye ezután császári tulajdonba kerül a Laterán, de a 4. század elején Nagy Konstantin császár elajándékozza a Lateránt, és a mindenkori római pápa birtokába kerül ez a terület, 313-ban pedig Miltiades az első pápa, aki birtokolja ezt a területet. Na most Miltiades pápa még ugyanebben az évben, 313-ban elkezdi felépíteni a Laterán középső részén a Szent János bazilikát. Ez az a Szent János bazilika, ugye 324-ben szentelik fel, még ugyancsak Nagy Konstantin uralkodásának az idején, de ez az a Szent János bazilika, amely gyakorlatilag egészen a pápák avignoni fogságáig, a 14. századig az egész keresztény világ jogi szempontból első számú temploma lesz. Ugye innen kapja egyébként már a felszentelés évében az elnevezését is, ugyebár amellett, hogy Szent János bazilikának, vagy ugye Keresztelő Szent János bazilikának is nevezik ezt a templomot, így a Jézus Krisztust megkeresztelő szentről, bibliai szeméről, keresztelő Szent Jánosról, Johannes Baptistáról kapja a nevét ez a bazilika, de ugye emellett a város és a világ minden templomának anyjaként és fejeként is emlegetni kezdik, már a 4. század elejétől fogva ezt a templomot. Tehát a 4. században felépül az első lateráni bazilika, amely a keresztény világ jogi szempontból első számú temploma lesz, mivel a pápa is egyébként a templom mellé költözik, és a 4. század elejétől egészen 1309-ig a római pápa az a lateráni bazilika szomszédságában lakik, és gyakorlatilag ez a templom lesz a pápák házi templom, ahol a pápai trónt is a középkor folyamán felállítják. Na most, ö, ugye még talán azt fontos elmondani, hogy a Laterán igazából azután is megőrzi azt a tekintélyt és azt a jogi szempontból kiemelt helyzetét, hogy ugye a pápákat az avignoni fogságba elhurcolják, és majd onnan ugye 1377-ben visszatérnek. Ugye például a lateráni bazilika kapcsán egy modern eseményt is kiemelnék, 1929-ben, amikor a Mussolini féle Olaszország megköti a,
akkor már ugye Vatikánnak nevezett pápai állammal az úgynevezett Lateráni Egyezményt. Ugye ez az a helyszín, ahol aláírják ezt a Lateráni Egyezményt, és ez az a helyszín, amely elismeri a Vatikánt önálló államként, és ugye a pápa államaként. Tehát még egyszer nagyon fontos, hogy kánonjogi szempontból de jure a jog szerint mind a mai napig a Lateráni Bazilika keresztény világ első számú temploma, de hogyha a gyakorlatot nézzük, ha de facto nézzük a keresztény világ templomainak a helyzetét, ugyebár napjainkban a Szent Péter Bazilika már egy fontosabb helyszín, a húsvéti, illetve a karácsonyi szentmiséket, illetve szertartásokat, ha nézzük, ezek kivétel nélkül már a Szent Péter Bazilikában zajlanak. Mutatok egy képet önöknek Miltiánész pápáról is. Ugye nagyon érdekes, ugye egy görög származású pápáról van szó, innen a Miltiánész név. Ugye névrokon ez a pápa az időszámításunk előtt 490-ben megvívott, ugye a görög-perzsa háború legfontosabb csatáját sikere megvívó hadvezérrel névrokon ez a pápa, tehát ugye a történelemben más Miltiánész nevű személyeket is ismerünk. Miltiades pápa, aki tehát ugye az ikonját láthatják is a jobb oldalt, aki 313-ban Nagy Konstantintól megkapja a Laterán területét. Menjünk tovább magával a lateráni bazilikával, hogyha meglátogatják ezt a bazilikát, ugyebár történeti szempontból mi az, amit tudni érdemes erről a bazilikáról. Először is a történeti szempontokat beszéljük meg, majd ezután térjünk rá a konkrét látnivalókra és a régészeti szempontú megközelítésre. Ugyebár ez a bazilika volt a 4-től a 14. századig a pápák központja, ahogy ez már talán többször is elhangzott a mai nap. Számos rendkívül fontos zsinatot is tartottak ehelyütt a középkori pápák. Én 3 nagyon fontos zsinatot emelnék ki, a diámra pillantanak, ott is olvashatják ezeknek a zsinatoknak a rövid tartalmát. Egyrészt az 1059. évi lateráni böjti zsinatot emelném ki, mivel ezen a zsinaton olyan döntések is hát megszülettek a lateráni bazilika falai közül, amelyek bizony a 21. századi keresztény egyházra és katolikus keresztény egyházra is hatással vannak. A lateráni böjti zsinat mondta ugyanis ki 1059-ben, hogy a pápát a bíborosok közösségének kell megválasztania. 1059 előtt ugye sok esetben világi polgárok választották a pápát, ugye erről vannak feljegyzéseink, ugye 1059-től kezdve választják a bíborosok meg a római pápát, a katolikus keresztény világ első számú szakrális személyét. És az 1059. évi zsinatnak van egy másik fontos döntése is, a papi cölibátust is ez a zsinat iktatja a kánonjog fontos rendelkezései közé. Ugye ezután még egy 50-100 évnek el kell egyébként telnie ahhoz, hogy Európa szerte a cölibátus, ugye a papi nőtlenség intézménye az megszilárduljon, de ez nagyon fontos, hogy először széles körben az 1059. évi lateráni böjti zsinat mondja azt ki, hogy a felszentelt papok nem házasodhatnak. Ugye 1059-ben ez még úgy néz ki, hogy az a pap, akinek már van felesége, annak ugye természetesen hogy nem kell elválnia, vagy nem kell ugye eltaszítania magától az asszony, de ugye az újonnan felszentelt papok ugye már nem házasodhatnak a lateráni böjti zsinat szerint. Kiemelném még a lateráni bazilikában megtartott nagy középkori zsinatok közül az 1123. évi úgynevezett első lateráni zsinatot is.
Ez az investitúra harc kapcsán hozott egy nagyon fontos és hát egy ilyen kompromisszumra törekvő döntést egyébként. Ugye az investitúra harc az arról szólt, hogy ki iktassa be a püspököket a hivatalukba, kiadja át a püspöksüveget, a püspöki gyűrűt, illetve a pásztorbotot az újonnan felavatott püspöknek. Ugye a pápa, illetve a német-római császár harcolt ezért a kegyért, és ugye egy ilyen konszenzusos döntés születik 1122-ben a Wormsi konkordátum által, és ugye ezt a konkordátumot végül az első lateráni zsinat is helyben hagyja. És a középkor talán legfényesebb és legfontosabb zsinata is a lateráni bazilikában zajlott. Ez az 1215. évi negyedik lateráni zsinat, a középkor legnagyobb pápájának, sőt, talán azt is lehet mondani, talán nem túlzás, hogy a katolikus keresztény egyház történetének a legnagyobb pápájáról, legnagyobb hatalmú, legnagyobb tekintélyű pápájáról, harmadik Ince pápáról van szó. Harmadik Ince pápaságának a legfényesebb, legdicsőségesebb pillanata az 1215. évi negyedik lateráni zsinat. Ugye ezen a zsinaton például olyan fontos egyház szabályzással kapcsolatos törvények is születtek, mint a húsvéti szentáldozás kötelezettségének a kimondása. Tehát 1215-ben mondja ki a katolikus keresztény egyház és a negyedik lateráni zsinat, hogy a katolikus keresztényeknek minden húsvétkor kötelező gyónniuk, vagy a bűneiket elmondani a lelki atyájuknak, ugye a papjuknak, aki ugye feloldozza őket, illetve ugye a szentáldozáson részt venniük, tehát ugye ostya, a Krisztus testévé változtatott ostya miatt a Szent Misén, a húsvéti misén a pap elé járulni, és ugye az ostyát, Krisztus testét magukhoz venni. Tehát a húsvéti szentáldozás kötelezettségét mondja ki például ez a negyedik lateráni zsinat. Na most a lateráni bazilika arculata, a napjainkban látható lateráni bazilika, az nem egyezik meg azzal a lateráni bazilikával, amelyet önök mondjuk a negyedik lateráni zsinat idején akár láthattak is volna, hogyha beülnek egy időgépbe. Az pápák avignoni fogságának az idején, tehát a 14. században, amikor a francia királyok függésébe kerülnek a római pápák, és ugye Rómát elhagyva Avignonban székelnek a római pápák. De ugye az avignoni fogság idejében a középkori lateráni bazilika megrongálódik, felújításra fog szorulni, és miután visszatérnek Rómában a pápák, ugye először a Vatikánba helyezik át a székhelyüket, majd a 17. században, annak ellenére, hogy a 15. századtól már a Vatikán a pápák de facto központja, felújítják ezt a lateráni bazilikát. Ha napjainkban megnézzük a lateráni bazilikát, ennek a 17. századi felújításnak a, a következményeit, vagy az eredményét láthatják. Tehát a mai lateráni bazilika az már egy barokk stílus által dominált bazilika, mivel a 17. században az eredeti középkori bazilikát felújítják, illetve minimálisan át is alakítják. Beszéljük meg, hogyha bemennek a lateráni bazilikába napjainkban, milyen látnivalók nézhetők meg ebben a bazilikában. Már mindjárt a bazilika főkapuja rendkívül érdekes. Ugye azért nagyon érdekes a lateráni bazilika főkapuja, bronz főkapuja, mivel ez egy ókori eredetű kapu, és azt is tudjuk bizony a feljegyzésekből,
hogy a szenátusi kúriának, tehát a Curia Juliának, a Forum Romanumon álló Curia Juliának az első századi bronzkapujáról van szó. Tehát valamikor a középkor folyamán a pápák a az ókori szenátusi kúriának, tehát annak az épületnek, ahol a római szenátus ülésezett a köztársaságkorban, illetve a császárkorban, a kapuját leszereltetik, és ez a bronzkapu lesz a lateráni bazilika bejárati bronzkapuja. Tehát már a kapu előtt érdemes igazából egy percre megállni, és megnézni a laterán bronzkapuját, mivel ez az a kapu, amelyet az első században bizony a római császárok is láthattak. Augustus, Tiberius, Caligula, Claudius, Nero, Galba, Otto, Vitellius, Vespasianus, Titus, Domitianus, stb. Császárok és hozzáértek minden bizonnyal ehhez a bronzkapuhoz, amelyet önök a Lateráni Bazilika bejárati főkapujaként láthatnak a napjainkban. Tehát már magának a bazilikának a bronzkapuja nagyon érdekes, a régészettudomány, illetve turisztikai szempontból egyaránt. Na most, ha belépnek a Lateráni Bazilikába, a főoltárról érdemes talán először beszélnünk, illetve a főoltár fölötti látnivalókról érdemes talán először is beszélnünk, mivel vannak a középkori lateráni bazilikának, ugye említettem az átépítést, a barokk átépítést, de vannak a középkori lateráni bazilikának olyan maradványai, amelyek bizony a ma látható templomban is szemügyre vehetők. Na most a főoltár mögött fölött elhelyezkedő hatalmas mozaik, Krisztus mozaik, amely ugye Jézus Krisztust és a szenteket jeleníti meg. Ez a mozaik még a középkori lateráni bazilikában is látható volt. Ez egy 1290 körül készült, aranyozott hátterű mozaik, a híres középkori mozaikkészítő mesternek, ugye Jacopo Torritinek a munkája, ugye szokták Torriti mozaiknak is nevezni az oltár fölött látható aranyozott, gyönyörű mozaikot egyébként. Na most az oltár egyik pillérén látható egy rendkívül fontos, és tényleg a 13. századi művészet egyik legfontosabb alkotása is, a nagyhírű mesternek, Giottónak a töredékes freskója is megnézhető a mai lateráni bazilikában. Ez a Giotto-féle freskó azt a 8. Bonifác pápát ábrázolja, aki az avignoni fogság előtt még Rómában székelő utolsó pápa. Ugye ismerjük 8. Bonifácnak és Szép Fülöp, negyedik Szép Fülöp francia királynak a konfliktusát. Ugye Szép Fülöp egy különítményt küld Rómába, elfogják 8. Bonifácot, bántalmazzák is a pápát, és ugye a börtönben hal aztán meg 8. Bonifác pápa, 4. Szép Fülöp fogságában, és ugye ezután a következő pápa az már a francia király Hubéres lesz, és ugye ő már Avignonba költözik, tehát az utolsó nagyhatalmú pápát ábrázolja Giottónak ez a fontos freskója a lateráni bazilikában. Mutatom is magát a főoltárt, ha ránéznek a diámra, a 4. képen láthatják a Lateráni Bazilika híres főoltárát. Ugye, ha közelebb mennek, akkor Giottónak ezt a híres freskó részletét is megnézhetik, és az oltár mögött pedig már a pápai trón is kibontakozik. Ugye a 4. képen az oltár mögött láthatják a pápai trónt, a 3. képen pedig ő magában áll a pápai trón, és a trón fölött, illetve ugye az oltár fölött pedig ezt a híres 13. századi aranyozott mozaikot láthatják Krisztussal és a szentekkel. Ugye Krisztus van a mozaik középső részén, ugye ragyogó glóriával a
feje fölött mutatom is az egérrel, ugye itt van Krisztus, és ugye itt pedig a különböző szentek azok, ugye az angyalok kórusa, és ugye Jézus Krisztus alatt, akiket láthatnak ezen a mozaikon. Ha az ötös képre pillantanak, itt van ugyebár ez a híres szenátusi bronzkapu, amely ugye a császárkorban a szenátusi kúriának a bejáratánál állott egykoron. Ilyen fontos látnivaló még a lateráni bazilikában, ugye az aranymozaik és a Giotto-féle töredékes freskó mellett a főaltár fölött látható, ugye egész pontosan 1367-ben készített gótikus márvány baldahin. Ez a márvány baldahin, ez arról nevezetes, hogy ugye ehelyütt található két rendkívül fontos erekje. A katolikus hívők szerint Szent Péter és Szent Pál koponya darabjai találhatók ehelyütt. Ö, igen, tehát ugye itt van igazából maga a főoltár, és ugye itt nézhető meg ugye a baldahinnál valahol Szent Péter és Szent Pál koponya darabja. Ugye, ahogy egyébként a középkori erekék esetében lenni szokott, öm, ugye modern tudományos vizsgálatok alá nem vetették ezeket a csontdarabokat, tehát igazából ugye ez a legenda, vagy ez a csontokhoz kapcsolódó monda, hogy Szent Péterhez és Szent Pálhoz köthetők, de ezt tudományos szempontból egyelőre még nem erősítették meg, tehát ugye archeogenetikai vizsgálatok alá még nem vetették ezeket a csontokat. Igazából azt sem tudjuk, hogy tényleg az első századra lehetne ezeket a csontokat datálni. És ugye nagyon fontos látnivaló a pápai trónus, ahogy arról már volt szó többször is, tehát ezen a trónuson fogadták a római pápák a középkorban a különböző országok, államok követeit, tisztségviselőit is. És még egyszer mutatom is a pápai trónust a harmadik képen, illetve a negyedik képen is láthatják a háttérben a pápai trónust. Na most, ha azt mondom, hogy laterán, akkor igazából én nem csak a lateráni bazilikáról beszélek, a lateráni bazilika mellett ugyanis egyéb látnivalók is vannak, például a lateráni palota, amely hát napjainkban egy késő reneszánsz palota, de a középkorban ennek a palotának a középkori verziójában, vagy a középkor idején látható, ugye még felújítás előtti palotában éltek egyébként a római pápák is, a legnagyobb római pápák tényleg 7. Gergelytől egészen harmadik Imce pápáig, sőt ugye egészen 8. Bonifácig, hogyha időrendi sorrendben nevezem meg a pápákat. Ugye emellett még ugye a bazilika és a palota mellett nagyon fontos a lateráni keresztelőkápolna, és igen, a lateráni keresztelőkápolna az építmény a laterán területén, amelyet én a következőben tárgyalni is szeretnék. Ugyebár a lateráni keresztelőkápolna, ugye Battistero, az a keresztelő kápolna, amely a keresztény világ legrégebbi olyan keresztelő kápolnája, amely önálló épületben áll, amely önálló épületben található. Ugyebár napjainkban már nem építenek a keresztény felekezetek önálló keresztelőkápolnákat, kisbabák, kisgyerekek, vagy akár felnőttek keresztelésére igazából bent a templomban kerül sor. Na most az ókorban és még a kora középkorban sem volt ez mindig így. A keresztelés helyszíne mindig egy másik épület volt. Tehát nem a templomban, hanem egy különálló épületben kereszteltek, de
igazából, ha Rómában megnézik a lateráni keresztelőkápolnát, akkor is erről meggyőződhetnek, de például, ha elmennek Ravennába, hát Ravennában rengeteg későkori ókeresztény keresztelőkápolna van, ugye még felekezetek szerint is, hogy ugye a katolikus keresztelőkápolna, akkor az ariánus eretnekek keresztelőkápolnáját is megnézhetik Ravennában. Tehát nagyon fontos, hogy az ókorban és a korai középkorban nem a templomban, hanem egy különálló épületben zajlott ugyebár a keresztelés, ami a hét szentségnek a, az egyike a keresztény ugye dogmatika szerint. Na most Róma város első legrégebbi, és hogyha az egész keresztény világot nézzük, akkor is ugye a legrégebbi olyan épületről van szó, amely különálló keresztelőkápolna a keresztény világban. Ugye annak ellenére, hogy ezt a későkori negyedik századi épületet többször is aztán átépítik, tehát igazából vannak olyan elemei ennek a keresztelőkápolnának, amelyek például barokk stílusúak, tehát hozzáépítenek, és itt-ott ki is egészítik a későbbi időszakokban, középkorban, korai újkorban ezt az épületet, de maga az épület, hogyha kívülről nézzük, akkor megőrizte a negyedik századi falait, megőrizte a negyedik századi küllemét. Mutatom is a híres lateráni keresztelő kápolnát. Ránéznek a diámra, a jobb oldalt középső kép az, amely kívülről mutatja be ezt a negyedik századi épületet. Ö, Fontos, hogy ugye ha ránéznek az épületre, az épület alakja nyolcszögletű. És igazából nem is csak az épület alakja, ami nyolcszögletű, hanem ha ránéznek magára a keresztelőkápolnára is az épületen belül, mutatom a keresztelőkápolnát belülről is, a jobb oldalt, ha a legfelsőbb képre néznek, akkor belülről is megnézhetik a híres lateráni keresztelőkápolnát. Tehát ez egy nyolcszögletű épületben található nyolcszögletű keresztelőkápolna, és már a negyedik században szándékos volt ez a, ez az alakzatválasztás, ugyebár a nyolcas szám is igazából maga ez a nyolcszögletűség, ez egy üzenet ebben az esetben. Ugye a nyolcas szám ha a keresztény szimbolika szerint vizsgáljuk a nyolcas számot, azt kell erről tudni, hogy az újjászületés, az újjáteremtés száma a keresztény misztikában. Nyilvánvalóan a keresztségben gyakorlatilag ugye újjászületik az ember, akkor válik belőle Jézus Krisztus követője, amikor megkeresztelik, és amikor ugye a fejét a keresztvíz alá hajtja. Na most még ami nagyon fontos, hogy ez a keresztelő kápolna volt igazából egészen a késő középkorig Róma város egyetlen keresztelő kápolnája. Tehát gyakorlatilag a negyedik századtól a középkor végéig minden híres, nevezetes római személy egész biztosan ebben a keresztelőkápolnában keresztelkedett meg, és ugye az későbbi gyakorlat, hogy nem keresztelőkápolnákban, hanem ugye templomokban zajlik a keresztelés, és hogy ugye a templomokban létesítenek külön keresztelőmedencéket, illetve ugye hát napjainkban már maga a keresztelőmedence, mint gyakorlat is kikopott a gyakorlatból, tehát napjainkban már ugye nem ültetik be a megkeresztelésre váró személyeket egy-egy ilyen keresztelőmedencébe, hanem igazából csak ugye egy kis szentelt vizet, hát csúnya szóval spriccelnek az illetőre, és akkor ugye azzal vetnek keresztet a megkeresztelendő személynek a fejére, de ugye a középkorban a keresztelés is egy jóval monumentálisabb szertartás volt, különálló épületben, külön keresztelő medencében ugye alámerült a személy, tehát igazából nem is csak egy pillanatra
igen, nyomták a csúnya szóval a megkeresztelendő fejét, ugyebár a szentelt víz alá, és ugye rajzoltak keresztet a homlokára, hanem ez egy ugye monumentálisabb és hosszabb szertartás volt. Na most magában a keresztelő kápolnában, ha a keresztelő medencét megnézik, ez magának a kápolnának a középpontjában nézhető meg, és látni fogják, hogy egy sötétzöld márványból, sötétzöld porfírból készül ez a keresztelő medence. Picit talán, ha közelebb hajolnak, akkor ezt a sötétzöld keresztelő medence részt itt látni is fogják magán a képen is. Tehát egy különleges márványból, egy sötétzöld kőzetből készül ez a keresztelő medence, amelyet igazából 8 darab márványoszlop vesz körbe, megint csak ugyebár a szakrális utalás és a 8-as szám. Na most a lateráni keresztelőkápolna mellett vannak egyéb kápolnák is ebben a komplexumban. Ezek közül az úgynevezett oldalkápolnák vagy mellékkápolnák közül a Szent Venantius kápolnát érdemes kiemelni, míg a központi kápolna 4. századi eredetű, addig ez a Szent Venantius kápolna, ez egy 7. századi kápolna, tehát a 600-as évekre datálható ez a másik rendkívül fontos kápolna. A Szent Venantius kápolnát is mutatom önöknek a jobb alsó sarokban. Nézhetik meg. Ugye fontos továbbá, hogy bár a központi kápolna 4. századi eredetű, bár a mellékkápolnák is koraközépkori eredetűek, nagyon sok barokk stíluselem látható már napjainkban a lateráni keresztelőkápolnában. Ugye barokk freskók díszítik például magát a központi keresztelőkápolnát is. Ezek a barokk freskók Nagy Konstantin császárnak, az első keresztény császárnak az életét mutatják be. Tehát szó van például a Mediolanumi Milánói ediktum kiadásáról, a császár megkeresztelkedéséről ezen a freskókon, vagy a híres Milvius-hídi csatáról, ahol ugye Jézus Krisztus az entútónikai elmondattal arra biztatja a császárt, hogy a Krisztogramot, Krisztus jelét a katonái pajzsára festesse fel, tehát Nagy Konstantin életének a legfontosabb jeleneteit láthatják a lateráni keresztelőkápolna falain, viszont itt tudni kell, hogy ezek a jelenetek, ezek már barokk freskó jelenetek, tehát nem 4. századi, hanem ugyebár ez 1600-as években megfestett freskókról van szó. Menjünk tovább a lateráni palotával. Ugye a lateráni palota is közvetlenül a lateráni bazilika mellett található. Közel 1000 éven keresztül Miltiades pápa korától 313-tól egészen az avignoni fogságig 1309-ig itt éltek tehát a római pápák. Ez volt az elsődleges rezidenciája a római pápáknak. Na most az avignoni fogság idején kezd el nem csak ugye a lateráni bazilikának a primátusa úgy megkérdőjeleződni, hanem a lateráni palota is ezután lesz elhagyatott. Gyakorlatilag 1309 és 1377 között senki nem lakik a lateráni palotákban. Miután a 14. század végén, 15. század elején a pápa visszatér Rómába és Vatikánba költözik, a lateráni paloták állapota még inkább leromlik. A 16. században döntenek végül úgy a római pápák, és ugye emeljük ki 5. Sixtus római pápát is, hogy bár ő már a Vatikán területén lakik, de
a leromlott állapotban lévő lateráni palotákat is felújítja. Ez az 1580-as években egy itáliai mesterembert, Domenico Fontanát bízza meg azzal a pápa, hogy újítsa fel a lateráni palotákat, és ugye késő reneszánsz stílusban újjá is épülnek a lateráni paloták. Ma ezt a 16. századi palotát láthatják a lateráni bazilika mellett, és hát a 16. század végétől nyári rezidenciaként kezdik el a pápák használni a lateráni palotákat, tehát nyáron, bizonyos esetekben még a 20-21. században is a pápák megtalálhatóak a lateráni palota területén is. Két fontos termet emelnék ki a reneszánsz idején felújított lateráni palotákból. Az egyik terem az úgynevezett pápák terme. Ez a terem azért nagyon fontos, mivel 1929-ben a pápák termében írták alá azt a lateráni egyezményt, amelyben Olaszország elismeri a Vatikánt önálló államként, és hát gyakorlatilag ez a modern Vatikán születésének is az időpontja az 1929. Év, és ugye a lateráni egyezmény. Emiatt a lateráni egyezmény miatt szokás békéltetés termének is nevezni a pápák termét egyébként. A másik nagyon fontos terem az úgynevezett császárok terme a lateráni palotában. A császárok termében későkori és középkori keresztény császárok jelennek meg diadalmasan. Én itt három császárt emelnék igazából ki. Nagy Konstantint, az első keresztény császárt, akinek megint csak az életéből vett jelenetek díszítik a császárok termének a falait. Nagy Teodózius császárt, aki 380-ban a tesszalonikei ediktummal a államvallás rangra emeli a keresztény vallást a római birodalmon belül, illetve Nagy Károly császárt emelném még ki, akit 800. december 25-én ugyebár Rómában koronáznak meg a frankok császárává. Tulajdonképpen Nagy Károly az, aki a császár, a császári címet és magát a császárságot is a középkorban újra feléleszti Nyugat-Európában, és hát ugye Nagy Károly utóda is aztán viselik majd a császári címet. Na most fontos a lateráni palotával kapcsolatban, hogy napjainkban kettős funkcióval bír ez az épületkomplexum. Egyrészt van egy szakrális funkciója az építménynek, a római egyházmegye is használja, és otthont ad, ugyebár különböző hittel kapcsolatos ugye osztályoknak is ez az épület. A másik része viszont a lateráni palotának múzeumként funkcionál, és napjainkban is látogatható. Tehát a lateráni palotába is igazából be lehet menni, és meg lehet nézni ezeket a csodálatos 16. századi reneszánsz termeket is. Ugyancsak a laterán területén nézhető meg, a lateráni bazilikától nem messze nézhető meg a híres Szent Lépcső, illetve a Szent Lépcső tetején a középkori pápák magánkápolnája, a Sancta Sanctorum, a Szentek Szentje kápolna. Kezdjük először a Szent Lépcsővel kapcsolatos információkkal. Ugyebár a Szent Lépcső, a Scala Santa, ez a Rómában megnézhető becses erekje, az a lépcső, az a egész pontosan 28 márvány lépcsőből, márvány sorból álló lépcső, amelyen keresztül a hagyomány szerint Jézus Krisztus Poncius Pilátus római helytartó
elé járult ítélethirdetésre, és ugye ezen a lépcsőn ment fel Jézus, mielőtt elítélték volna. A történeti hagyomány az úgy tartja, hogy ezt a Scala Santát, ezt valamikor a 4. században Nagy Konstantin császárnak az édesanyja, Szent Heléna hozta Jeruzsálemből Rómába, és hát igazából már a 4. század elején ezt a becses ereklyét, ezt a márvány lépcsősort már szentként kezdik el tisztelni a késő ókori Rómában élő keresztények. Tudjuk igazából a Rómába szállítás körülbelüli, vagy hát talán évre pontos idejét is, azt tudjuk a történeti feljegyzésekből, hogy maga Szent Helena Nagy Konstantin édesanyja 326 és 328 között tartózkodott a Szentföldön. Ugye a mítosz szerint, a legenda szerint nem is csak a Szent Lépcsőt, hanem Jézus Krisztus keresztjét is megtalálja egyébként Szent Helena. Tehát valamikor 328 után kerül ez a márvány lépcső Jeruzsálemből Rómába. Ugye régészek egyébként a lépcsősor közel-keleti eredetét azt valóban alátámasztottnak vélik, és tényleg a márvány az a közel-kelet, ugyebár a mai Izrael-Palesztina területéről származik, ezt sikerül azóta kimutatni. Hát igen, ugye ennek ellenére az 100%-ig megint csak nem kijelenthető, hogy Jézus Krisztus valóban ezen a lépcsőn ment volna Poncius Pilátus elé. Ugye Poncius Pilátusról is tudjuk, hogy 100%-ig bizonyos, hogy ugye Júdea helytartója volt. Előkerült ugyanis egy nagyon fontos epigráfiai emlék is Jeruzsálemből, amely bizony Poncius Pilátus nevét és tisztségét is tartalmazza. Tehát van egy olyan első századra datálható márvány epigráfiai emlék, ugye latin felirattal, amely Poncius Pilátus nevét bizony említi Júdea helytartójaként, és hát ugye Jézus Krisztusról is vannak pogány forrásaink, tehát ugye attól függően, vagy attól igazából függetlenül, hogy valaki hívő, vagy igazából ugye kevésbé hívő, vagy nem hívő, ugye az 100%-ig napjainkban már bizonyos, komolyan vehető, ugye nem csak hogy teológusok, de ugye történészek, kutatók sem vitatják, hogy mind Poncius Pilátus, mint Jézus Krisztus történetileg létező személy lett volna. Tehát ugye pogány források, epigráfiai leletek, illetve pogány történetírok is említik mind Pilátust, mind Jézus Krisztus személyét. Visszatérve a Szent Lépcsőre, tehát valószínűleg az igaz, hogy a 4. században kerül valahonnan a közel-keletről ez a lépcsősor Rómába, és hát a hagyomány szerint ez az a lépcsősor, amelyen Jézus Krisztus Pilátus elé fáradt. Egyébként nagyon érdekes, ugye napjainkban ez a márvány lépcsősor úgy van kialakítva, hogy egy diófa borítást húztak az eredeti márványlapokra, ugye nyilvánvalóan azért, hogy ne sérüljenek ezek a 4. századi, vagy ha tényleg Poncius Pilátusig visszavezetjük, akkor első századi lépcsősorok, és nagyon érdekes, hogy ezen a diófa borításon bizonyos helyszíneken üveglapok is vannak. Ha az üveglapokra ránéznek, ott láthatják az üveglapokon keresztül az eredeti márvány lépcsőfokokat is, és az a hagyomány, hogy ott kerültek kialakításra a diófa borítás helyett üveglapok, ahol Jézus Krisztusnak a vére rácsöppent ezekre a márvány lépcsősor lapokra. Tehát ahol, hogyha megnézik a Scala Santát és üveglapokat látnak, ott egykor a hagyomány szerinti Jézus Krisztus vércseppei landoltak igazából ezen a lépcsősoron. Ha napjainkban megnézik a Scala Santát Rómában, mindig gyakorlatilag térdre borult imádkozó embereket láthatnak a Scala Santán. A hagyomány szerint
ugye a Scala Santán nem lehet felsétálni hagyományos módon. Ha valaki a Scala Santán keresztül szeretne a pápai középkori magánkápolnába, a Szentek Szentjébe eljutni, csak úgy juthat fel, hogyha térdre ereszkedik, és ugye térden csúszva mássza meg tulajdonképpen ezt a lépcső sort. A hagyomány szerint egyébként mind a 28 lépcsősoron el kell mondani egy imát. Tehát azért is látnak imádkozó embereket, ugye minden egyes lépcsősoron elmondanak egy imát, egy mi atyánkot, üdvözlégy Máriát, vagy valamilyen egyéb ima sort, és amikor ott térdre ereszkedett embereket látnak, ők imádkoznak. Na most maga a Szent Lépcső és maga ez a komplexum, amely a Sancta Sanctorumot, a Szentek Szentjét is magában foglalja, ez igazából úgy van kialakítva, hogy van két oldalsó lépcsősor is. Tehát ha valaki nem akarja végig imádkozni a 28 márvány fokot, az hagyományos módszerrel a két szélső lépcsősoron egyébként felsétálhat a Szentek Szentjébe is, és nem kötelező így térden csúszva végig imádkozni ezt a látnivalót, tehát nyilván, ha valaki kevésbé hívő vagy nem hívő, akkor a két szélső lépcsősoron is fel tud sétálni, és meg tudja nézni a Szentek Szentjét is. A Scala Sancta tetején található tehát a középkori pápák magánkápolnája, a Sancta Sanctorum, a Szentek Szentje. Tudjuk, hogy ez a magánkápolna a középkori pápai palotának is a része volt, tehát az előzekben már beszéltünk a lateráni palotákról, igazából a lateráni paloták kiterjedtebbek voltak a középkorban, mint ahogy aztán a késői reneszánsz idejében ugye átépítik ezeket a romos állapotban megmaradt palotákat, tehát a Sancta Sanctorumról azt szokták mondani, hogy a középkori lateráni palotának gyakorlatilag az egyetlen teljesen érintetlenül, vagy szinte teljesen érintetlenül megmaradt része a laterán területén. Ugye szokták ezt a középkori pápai palotát patriarchiumnak is nevezni, tehát hogyha igazából nem lateráni palotaként olvasnak róla utalást, hanem ugye ha patriarchiumként utalnak erre az építményre, akkor is ugye tudják, hogy a középkori lateráni palotáról van szó, és ennek a palotának az emeletén helyezkedett el az a pápai magánkápolna, amely napjainkban is szinte érintetlenül megnézhető. A pápai magánkápolna nem is csak azért fontos igazából a számunkra, mivel a középkori római pápáknak ez lett volna a magánkápolnája, hanem itt van egy fontos erekje is. Ez a fontos erekje adja igazából a nevet ennek a pápai magánkápolnának. Tehát amikor azt mondom, hogy Sancta Sanctorum, a szentek szentje, akkor nem is csak a magánkápolnára, hanem erre a szent erekjére is utalok. Ugyebár ez egy életnagyságú Krisztus ikon, ennek is van egy neve, Acheiropoietának nevezik a források ezt az életnagyságú Krisztus ikont a szentek szentjében. Ugye ez az Acheiropoieta, ez görögül azt jelenti, hogy egy nem emberi kéz által festett tárgyról van szó, legalábbis ugye a legenda szerint. Az Acheiropoieta kapcsán a, az a, az a legenda, hogy Szent Lukács evangélista festi, vagy kezdi el festeni ezt az ikont, viszont már nem ő fejezi be, hanem a mennyből alászálló angyalok azok, akik végül megfestik ezt az ikont.
És hát ugye a legenda emiatt ugyebár jóval korábbinak is tartja ezt az ikont, mint amit egyébként az ikonográfiai vizsgálatok később alátámasztanak. Ugye napjainkban az a tudományos konszenzus, hogy az Achera Poeta az egy 5. vagy 6. századi Krisztus ikon, tehát egy későkori ikonról van szó. A legenda az ugyebár korábbra datálja, ezt is fontos megjegyezni. Mutatom is magát a szentek szentjét, illetve az Acheropoetát is. Ugyebár bal oldalt láthatnak 3 fotót a Scala Santáról, tehát a Szent Lépcsőről, amint ugye imádkozva megmásszák ezt a 28 lépcsőfokot a, a hívek. Ugye nagyon érdekes, ugye annak ellenére, hogy egy ilyen diófaborítással vonják be ezt a márvány lépcsősort, ugye egy ilyen műanyag védő fóliát is a cipőre kell húzniuk az imádkozó híveknek, ahogy ez a képeken is látható. És jobb oldalt láthatják, tehát magát a szentek szentjét, tehát fontos, hogy a középkorban ez volt a római pápák magánkápolnája. Ugye itt a csak a pápa mutathatott be szertartást, illetve ugye ide csak a pápa által meghívott személyek juthattak igazából el, és ugye az oltár, a magánkápolna oltárán láthatják ezt az életnagyságú 5.-6. századi Krisztus ikont, amelyet a legenda szerint az angyalok festettek meg, a mennyből alászálló angyalok festettek meg. A pápai magánkápolna a szentek szentjének a feliratára szeretném még felhívni a figyelmüket. Ugye a latin felirat az úgy szól, hogy non est in toto sanctior orbe locus, ugye nincs szentebb hely az egész világon, mint ez a Sancta Sanctorum, ugye a pápa magánkápolnája. Tehát ez is egy nagyon érdekes hagyomány, hogy ugye a középkori vallási elgondolás szerint ugye nem a Vatikán, nem a Szentpéter bazilika, ugye a középkori Szentpéter bazilika, amely alatt ugye Szent Péter sírja is megtalálható volt, de még csak nem is maga a lateráni bazilika, hanem ez a pápai magánkápolna, a Sancta Sanctorum, a legszentebb hely, mivel ugye itt van ez az ikon, amelyet angyalok festettek, és itt tényleg csak a pápa misézhet rendkívül szűk körben. Tehát mindenféleképpen, ha középkor iránt is érdeklődnek, akkor ne csak a Laterán bazilikába menjenek be, és ne csak a pápai trónt nézzék meg, hanem ugye a Szent Lépcsőn keresztül, vagy a Szent Lépcső mellett futó 2 lépcsősoron keresztül a Szentek Szentjét is tekintsék meg, mivel középkori szempontból ez egy nagyon fontos helyszín. És akkor beszéljünk végül a Laterán kapcsán a Leóféle trikléniumról is. Ez egy nagyon érdekes látnivaló megint csak a Laterán területén, vagy a Laterán környékén, és igazából itt nem is az építészeti látnivaló, ami nagyon fontos, majd mindjárt beszélünk róla, hogy az építészeti része a Leóféle trikléniumnak az igazából egy 18. századi rekonstrukció. Tehát próbálták az eredeti trikléniumot ugyebár helyreállítani, de ez mégiscsak egy 18. századi konstrukció, ami viszont eredeti, az a rekonstruált épület tetején látható híres mozaik, amelyről mindjárt fogunk részletesebben is beszélni. Ugye, mit jelent ez a szó, hogy triklénium? Talán kezdjük akkor ennek a látnivalónak a megbeszélését egy ilyen nyelvészeti, latin megfeleltetéssel. Ugye trikléniumnak az ókori rómaiak étkezőit szokás nevezni, ugye a triszóban a 3
számnév, latin számnév is megtalálható. A trikléniumot azért szokás, tehát az étkezőt azért szokás trikléniumnak nevezni, mivel három ágyat toltak egymáshoz az ókori rómaiak, ugye mind a két ágyon igazából két ember kényelmesen elfért, és a rómaiak gyakorlatilag fekve, ugye a könyökükkel a fejüket kitámasztva étkeztek, a három fekvőhely közé betolták a megfőzött, megsütött élelmet, és akkor ugye onnan tudtak csipegetni és enni a rómaiak. Ugye igazából a szimpózionok, az esti mulatságok is úgy zajlottak, hogy a trikléniumban, ugye erre a három ágyra lefeküdtek ugye a vendégek, ugye nagyon szigorú szabálya is volt egyébként annak, hogy ki feküdhet le a főhelyre, ki feküdhet le ugye balra, illetve jobbra, illetve ugye, hogy a házigazdának a vendégeket milyen sorrendben kell elhelyezni ezen a három fekhelyen, és hát ugye a trikléniumban zajlott aztán nem csak maga a lakoma, hanem ha tényleg esti mulatságról van szó, hogy a mulatság további része is a trikléniumban zajlott. Na most a Leonféle trikléniumot, tehát ezt az étkezőt, ezt a 9. században építették, ezt tudjuk a történeti feljegyzésekből, és ez a triklénium a lateráni középkori pápai palotának az étkező helyisége volt, díszétkezőnek is szokták nevezni, hatalmas mozaikokkal díszített pápai díszétkező volt, ugyebár harmadik Leó pápa Nagy Károly császár kortársa építette a Laterán területén ezt a híres díszétkezőt. Ő egyébként az a pápa, aki 800. december 25-én, 800 karácsonyán a német-római császári koronát Nagy Károly a frank király fejére helyezi. Az étkező egyébként, ahogy a leírások és ahogy a rekonstrukció alapján is látni lehet, a római császári paloták étkező helyszíneit próbálja meg utánozni. Ugye annak ellenére, hogy egy kora 9. századi és már középkori épületről van szó, ez is nagyon fontos építészeti szempontból, hogy az ókori császári paloták étkezőit próbálja meg harmadik Leó pápa lemásolni. Na most, ahogy említettem, ez az épület ugye a 9. században épült, de amikor az avignoni fogság idején elkezdenek a lateráni palotakomplexum különböző épületei hát egyre rosszabb állapotba kerülni, ugyebár a triklénium is hanyatlásnak indul, és a 18. században rekonstruálják végül az akkor már nagyon-nagyon leromlott állapotban megfigyelhető épületet. Tehát a ma látható épület, bár gyakorlatilag a 9. századi épületnek a másolata, ugye egy rekonstrukcióról van szó, viszont van egy eredeti része is ennek az étkezőnek, ez pedig a triklénium tetején látható mozaik, amelyet az egeremmel itt mutatok is önöknek, ugye erről a mozaik jelenetről van igazából szó. Ez a 9. század elejének a politika története kapcsán is egy rendkívül fontos mozaik. A mozaik középső részén, ahogy mutatom is, ugye már most önöknek Jézus Krisztus, illetve az apostolok jelennek meg, ugye Jézus Krisztus testtartásával gyakorlatilag elküldi az apostolait téríteni, ugye a nyitott könyvben, ugye a Pax Vobis, ugye a béke ti nektek felirat az, ami olvasható, és ugye Jézus Krisztus elküldi az apostolait téríteni, és hogyha
A mozaiknak igazából az alsó részére pillantanak rá, ugye a központi jelenetet, amit az előbb kinagyítottam, most mutatom, és az egér nyilával, ugye ez az a jelenet, amit nagyban láthattak, de ugye a jelenet mellett itt két oldalt is van két kisebb jelenet, tehát a mozaik két oldalán ugyebár Szent Péter, illetve maga a harmadik Leó pápa is megjelenik, és mind Szent Péter, mind harmadik Leó pápa is egy-egy másik személy társaságában jelenik meg. Szent Péter a palladiumot nyújtja át harmadik Leó pápának, míg ugyebár a másik oldalon pedig Nagy Károly jelenik meg, tehát harmadik Leó kortársa, a frank király, akit harmadik Leó koronás császárá, és Nagy Károlynak pedig Szent Péter hadi jelvényeket nyújt át. Ugye itt van Leó pápa, kinagyítva a kettes képre, ha rápillantanak, a térdelő Leó pápának átadja a palladiumot, itt Szent Péter keze is picit belóg a mozaik részletbe, amit mutatok önöknek, a jobb oldalt a hármas képen pedig Nagy Károly császár jelenik meg, neki pedig nem palladiumot, hanem katonai jelvényeket ad át Szent Péter. Ugye, egyébként nagyon érdekes Nagy Károlynak ez az ábrázolás. Ugye ezt tudjuk, hogy ez egy kortárs ábrázolás, ugye kis bajusszal ábrázolják egyébként Nagy Károlyt. Ha talán ugye a törészakosok talán emlékeznek Nagy Károlynak arra a lovas szobrára, amelyet annó a középkori egyetemes történelem 476 órán mutattam is önöknek. Ugye azon a lovasszobron talán ez a bajusz nem annyira hangsúlyos, de valószínűleg tényleg a frank császárnak lehetett bajsza, ahogy ez a kortárs kép mutatja. És a két kép kapcsán még, ami ikonográfiai szempontból nagyon érdekes és fontos, hogy mind harmadik Leó feje mögött, mind Nagy Károly feje mögött egy ilyen kék glória-szerű ö, ikonográfiai megoldást láthatnak. Ugye tudjuk a korabeli feljegyzésekből, hogy a kék glória az azt jelenti, hogy egy szentnek tekinthető, de még élő szeméről van szó. Tehát ez a kék glória is bizonyítja, hogy amikor ez a mozaik készült a 9. század elején, bizony mind harmadik Leó pápa, mind a frank császár Nagy Károly életben voltak még, tehát ez egy kortárs Nagy Károlyal és harmadik Leó pápával kortárs 9. századi mozaik. És a mozaik ábrázolással kapcsolatban még két dologra szeretném igazából felhívni a figyelmüket. Ugye a mozaik utal a Nagy Konstantin féle adománylevélre is, a Donátio Constantinire. Ugye erről az adománylevélről a reneszánsz idején bebizonyítják majd itáliai humanista tudósok, hogy egy középkori hamisítvány. Ez az adománylevél ugyebár arról szól, hogy Nagy Konstantin megbetegedik, és első szilveszter pápa, ugye a Miltiades pápát követő első szilveszter pápa meggyógyítja, kigyógyítja ebből a betegségéből, és cserébe Nagy Konstantin a pápára hagyja nem csak Róma, hanem egész Itália fölötti uralmat is. Ugye a középkorban, amikor a római pápák a német-római császárral vetekednek, ezt a konstantini adománylevélt szokták hát bizonyítékként felhozni arra, hogy a pápák bizony még a középkori császárok fölött is állnak. Tehát utal-e ez a 9. század elejé dokumentum a Donátio Konstantinére is, erre a hamis adománylevélre, amit Nagy Konstantin császárnak tulajdonítanak. És végül a triklinium mozaikjának a feliratára szeretném még felhívni a figyelmüket. Ugye gyakorlatilag egy jelmondat olvasható ezen a 9. századi mozaikon. Most a latint nem is olvasnám fel, hanem csak ugye a magyar fordítást. Szent Péter
Adj életet Leó pápának, és adj győzelmet Károly királynak, szól a mozaik felirat szövege. Ugye szokták azt mondani, hogy a kora középkor egy források szempontjából kevésbé feldolgozható korszak, de bizony a 8.-9. századdal kapcsolatban is ugye nem csak írott forrásaink, gondoljanak a Vita Karoli Magnira, az Einhard által írt Nagy Károly életrajzra, de ugye tárgyi forrásaink is vannak, ahogy a Leóféle triklinium is bizonyítja, és hát még egyszer mutatom önöknek ezt a lenyűgöző 9. századi mozaikot, amely egyszer mint azt is bizonyítja, hogy bizony az ókor végével a mozaik művészet, mint az ókori művészet egyik fontos ága, nem semmisül meg, és bizony a korai középkorban is még készülnek mozaikok, és ennek az egyik legjobb példája a Rómában a Leóféle triklinium területén látható mozaik. Köszönöm szépen a figyelmüket, a Lateránról ennyit szerettem volna elmondani, ugye nem is csak magát a lateráni bazilikát, hanem a Laterán területén látható középkori látnivalókat is feldolgoztuk a mai nap folyamán. Van-e bárkinek bármilyen kérdése, hozzászólása, megjegyzése, esetleg az elhangzottakhoz? Kérdezhetnek igazából a korábbiakkal, vagy akár az óra teljesítésével kapcsolatban is. Köszönöm akkor a mai figyelmet. Igen, úgy látom, hogy senki. Bocsánat, igen, a csevegésre érkezett talán egy. Ja igen, István már csak elköszön. Igen, köszönöm szépen akkor a figyelmüket még egyszer. Boldog húsvéti ünnepeket kívánok valamennyiüknek. Igen, húsvét tényleg a kereszténység legnagyobb ünnepe. Ugye még egyébként a karácsonynál is egy nagyobb ünnepről van szó a liturgikus hagyomány szerint. Hogyha családjuk körében is ünnepelnek, én javaslom egyébként önöknek, hogy húsvét vasárnap kapcsolják be a tévét, ugye szokták közvetíteni a pápai áldást. Ha egyébként nem is hívők a ugye a Szent Péter tér, vagy a Szent Péter bazilika látványa miatt is szerintem megéri belehallgatni, és érdekes a közvetítés Rómából. Tehát boldog húsvét ünnepeket kívánok, jó tavaszi szünetet kívánok önöknek. 3 hét múlva fogunk legközelebb találkozni, az lesz az utolsó óra ezzel a kurzussal kapcsolatban. Köszönöm még egyszer a figyelmüket, viszontlátásra, jó hétvégét kívánok! Kellemes húsvéti ünnepeket. Köszönjük szépen, és kellemes húsvétot! Viszontlátásra köszönjük. Viszontlátásra!